Ivica Dačić szerb külügyminiszter jóházigazdaként már jóval horvát kollégája előtt megérkezett Szabadkára. A tárca vezető egy kávézó teraszán várt rá. A Miro Kovács horvát külügyminisztert szállító fekete páncélozott autó valamivel negyed öt előtt gördült be a szabadkai városháza elé. Ivica Dačić az épület előtt várt a kollégáját. A két politikus először a városháza zöld termébe ment, ahol több mint fél órát tárgyaltak zárt ajtók mögött. A megbeszélés után a két ország külügyi tárca vezetője átsétált a ferencesek templomába. A Vajdasági Horvátok Demokratikus Szövetsége alapításának 26. évfordulója alkalmából rendezett szentmisén vettek részt. Az istentisztelet után Ivica Dačić és Miro Kovács a VHDS székházába távozott. A két ország képviselői korábban június 20-án találkoztak az Észak-Bácskai városban. Akkor Alekszandar Vučić Szerbia miniszterelnöke és Kolinda Grabar-Kitarović Horvátország államfője tárgyalt egymással.